Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, és majd különleges vendégünk lesz, Liu Shih Chung, Tajpej magyarországi képviseleti irodájának vezetője. Itt van a stúdióban. Jó napot kívánok, nagykövet úr, köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, Tamás. Liu Shih Chung vagyok, tajvani képviseleti vezető vagyok. Amikor legutóbb beszélgettünk, akkor ön éppen Tajvanon tartózkodott, ezért Skype-on beszélgettünk, és már akkor is figyeltük, hogy próbálkozik a magyar nyelvvel. Hogy áll a tanulása? You learn Hungarian. How's your Hungarian now? Kérdezze 28 magyarul tanulok. Magyar nyelv kedves, de nagyon nehéz. És hogy zajlik a magyar nyelv tanulása? How do you learn the Hungarian language? Well, I have a teacher, so I spend 2 hours, 3 hours a week. Oh. Van egy magántanárom, és 2-3 órát tanulok hetente magyar nyelvet. Ilyenkor beszélgetnek, vagy? You speak these times, or what do you do in these lessons? Yes, we speak, no, the magyarul, igen. Igen, elsősorban beszédbeli feladatokat csinálunk, gyakoroljuk a magyar nyelv beszélését. És hogy érzi magát Magyarországon ezekben az izgalmas napokban? Tajvan szempontjából is izgalmas napokban, meg nyilván a világ szempontjából is izgalmas napokban. Yes, I have been working in Hungary for a little more than 2 years, and economic relationship between Taiwan and Hungary has been greatly improving. There are more and more Taiwanese companies set foot in Hungary, especially some big Taiwanese company, like for example in György city, one of the world's biggest bicycle company called the Giants has already started their investment 4 years ago. Right now they have 6, they have 2 main factory right now, and they have hired 600 local Hungarian staff. 2 éve vagyok már itt Magyarországon, és eközben a magyar-tajvani gazdasági és egyéb kapcsolatok sokat fejlődtek, egyre több tajvani vállalat veti meg a lábát Magyarországon, köztük a legnagyobbak is, mint az egyik legnagyobb tajvani bicikli társaság, és nekik már 2 gyáruk van, és nagyon sok magyar munkatársuk is. Beszélgessünk a kiinduló hírünkről, ami külpolitikai. Tsai Ing-wen, aki Tajvan elnöke, egy külföldi körúton tartózkodik, ez egy 10 napos külföldi körút, és a közép-amerikai látogatása előtt megállt az Egyesült Államokban, illetve a tervek szerint április 5-én majd Los Angelesben találkozik Kevin McCarthyval, a képviselőház új republikánus elnökével is. Hangsúlyozzák ilyenkor, hogy a tajvani elnöknek ez a látogatása magánút. Mit jelent az, hogy valami nem hivatalos út, hanem magánút? Well, our president, Madam Tsai Ing-wen, is embarking her state visit to 2 Taiwan's diplomatic allies in Central America. But because it's a long trip, long flight, so based on the mutual understanding between Taiwan and the United States, the Biden administration is welcome our President Tsai Ing-wen to spend 2 nights on her trip to Central America. First in New York, and then on her way back to Taiwan, she also will spend 2 nights in California. Az elnökasszony 2 latin-amerikai államba ment, akik a diplomáciai kapcsolatban állnak velünk, és mivel ez egy hosszú út, ezért mivel Amerika egy közös partnersége van Tajvannak, ezért 2 napra meghívták az odaút során New Yorkba, és a hazafele úton is 2 napot fog tölteni valószínűleg Los Angelesben. And this is not the first time Taiwan's democratically elected leader ever transit in the United States. Before Madam Tsai Ing-wen, several Taiwan's former presidents have already transit in the United States on their way to our diplomatic allies in Central and Southern America.
Tehát nem ez az első eset, hogy egy demokratikusan megválasztott tajvani vezető látogatást tesz az Egyesült Államokban úgy, hogy tulajdonképpen útba ejti, miközben meglátogatja dél-amerikai, illetve közép-amerikai diplomáciai kapcsolatban álló országait. A 10 napos látogatásnak, tehát a dél-amerikai látogatásnak, az amerikai látogatásnak mi a fő célja? Yeah, I think there are mainly two aims. Number one is, of course, to consolidate Taiwan's relationship with two major diplomatic allies in Central America. One is Guatemala, the other one is Belize. Többféle célja is van, két fő célja. Ebből az egyik az, hogy a fontos diplomáciai partnereinkkel való kapcsolatot megerősítsük itt Közép-Ázsiában. A két ország közül az egyik Guatemala, a másik pedig Belize. And the second aim, of course, as the whole world, including the Hungarian media, have been focusing on, is our president transit in the United States, first in New York and later on in California. But from the American government's point of view, they have been receiving Taiwan's top leaders transit for many years. And then it is always the American government's policy to treat Taiwan's democratically elected national leaders transit in a comfort, safe, and also convenient and dignified way. És ugyanakkor más céljai is vannak, és ahogy mondtam, nem ez az első eset, hogy egy tajvani vezető egy megállót beiktasson az Egyesült Államokban, és az amerikai elnökök számára mindig is fontos volt, hogy a tajvani vezetőt méltósággal, illetve nagy tisztelettel és biztonságos körülmények között fogadják. Azért érdekes talán az önök státusza, mert Tajvan speciális helyzetéből adódóan, mint hogyha más szabályok lennének a nemzetközi térben érvényben Tajvanra. Ha Tajvanra látogat Nancy Pelosi, akkor abból óriási nemzetközi felhördülés van. Ha tajvani elnökasszony látogat Amerikába, akkor arról jobban ír a világsajtó, aggódalommal ír a világsajtó más országokhoz képest. Miért alakult ki így ez a speciális helyzet? Well, President Taiwan's transit in the United States it's not the official visit to the United States. It's just a transit. Of course, the Chinese, they mobilize some Chinese Americans to protest, but in the American soil. But we think that those were overreactions because, as I explained earlier, the American government has been receiving Taiwan's national leaders. By national leader, I mean president, vice president, and prime minister, to transit in the United States on their way to Central America or South America. So there's no reason why the Chinese government should react so emotionally to Taiwan president's transit. Ahogy elmondtam, tehát ez nem egy hivatalos látogatás a tajvani elnök részéről, hanem egyfajta átszállás, egy megálló az útjában, és épp ezért a kínai kormány rávesz az amerikai kínai közösség bizonyos tagjait, hogy tüntessenek amerikai földön. Ugyanakkor, ahogy ezt is mondtam már, hogy nem ez az első eset, és ezért igazából ez egy túlreagálás a kínai kormány részéről, nincs okukra, hogy ennyire érzelemdúsan reagáljanak. Mi a különbség a hivatalos és a nem hivatalos látogatás között? Ezek csak szavak, vagy van a valóságban is különbség a kettő között? Well, as you can see, our President Taiwan's transit in the New York so far has been very low-key and pragmatic. Of course, she was received by the governor of the New Jersey, as well as the chairwoman of the American Institute in Taiwan.
in New Jersey's airport. And then, of course, she also accepted a democracy award presented by one of the leading think tanks in the United States, the Hudson Institute, to honor Taiwan's democracy. So I think the American government, in the transit of Taiwanese president, have maintained its ongoing policies to Taiwan, that is to honor Taiwan's democratically elected leaders and to provide all kinds of necessary and, most importantly, safe and comfortable and dignified transit for our national leader. A tajvani elnöknek a látogatása Amerikában nagyon gyakorlatias jellegű, és eléggé, tehát alacsony szinten történt. A New Jersey kormányzó fogadta őt, illetve a amerikai tajvani intézetnek az igazgatóasszonya, és hogy Tajvannak a demokráciáját megtiszteljék, az egyik legnagyobb amerikai think tanknek a vezetője is fogadta őt. Tehát elsősorban ezek arról szólnak, hogy a Tajvannak a demokratikus rendszerét megtiszteljék, illetve hogy egy biztonságos és megfelelő átszállási helyet biztosítsanak a tajvani elnök számára. Egyre többet hallani arról, hogy Amerika nem feltétlenül egyértelműen foglal állást Tajvan mellett. Joe Biden van, amikor ezt mondja, van, amikor azt mondja, de lehet, hogy ezek csak sajtóhírek. Önök hogyan élik meg az amerikai kapcsolatokat? No, I think the current relationship between Taiwan and the United States is the best in history. And there has been a continuation from, for example, the Trump administration to the current Biden administration in terms of a bipartisan support for Taiwan. Én nem így látom. Én úgy látom, hogy a mostani amerikai-tajvani kapcsolatok az eddigi legjobbak a történelem során. Tulajdonképpen egy az egyben folytatódott a Trump elnökség után ez a Biden elnökségben, és nagyon fontos kiemelni, hogy két párti támogatása van Tajvannak Amerikában. There are three main reasons. Number one, ennek három fő oka van. Taiwan democracy, because just give you the most recent global democracy index survey by the so-called Economist Intelligence Unit. They did this annual survey on global democracies. And the survey last year, 2022, showed that among 167 countries in the world, Taiwan is the number 10 democracy in the world. Az első ok ezek közül, hogy Tajvan egy demokrácia, és az Economist Intelligence Unit szerint, akik évente hoznak ki egy úgynevezett demokrácia indexet, azt mutatta ki a 2022-es listájuk, hogy 167 országból Tajvan a 10. legjobb demokrácia. And Taiwan is the only Asian democracies among top 10 list. És Tajvan az egyetlen ázsiai demokrácia a top 10-ben. And China is 156. Kína pedig csak a 156. helyre jutott. And the second issue, why U.S. has seen Taiwan so important is Taiwan's strategic location in the Western Pacific. A második fontos ok pedig Tajvannak a stratégiai elhelyezkedése az nyugati csendes-óceáni partvidék közelében. So Taiwan play a very important strategic role and security role to America's overall Asian security policy. Tehát Tajvannak nagyon fontos biztonsági és stratégiai szerepe van az USA átfogó ázsiai biztonsági programjában. That's why President Joe Biden said publicly 5 times so far that when he was asked that if China attacks Taiwan, will the United States come to Taiwan's help? He said 5 times yes. Ezért is mondta már 5-szörre a nyilvánosság előtt Joe Biden amerikai elnök, hogy amennyiben Kína megtámadná Tajvant, az amerikai Egyesült Államok segítséget nyújtana Tajvannak. Ezt 5-ször elmondta már a nyilvánosság előtt. And the third important element is Taiwan play a very, very important role in global supply chain of semiconductor chip making.
A harmadik nagyon fontos dolog pedig az, hogy Tajvan nagyon fontos szerepet játszik a globális ellátóláncban, különösen a félvezetők, illetve a chip gyártás miatt. And Taiwan, in terms of country, Taiwan accounts for 60% of global chip making. A globális chip gyártás tekintetében Tajvan felel 60%-ért. In terms of a more advanced chip, Taiwan accounts for 90% of global advanced chip making. A még fejlettebb csipek gyártása tekintetében Tajvan állítja elő ezeknek a 90%-át. So let's explain why US has seen Taiwan as a more and more strategic partner. There's no way that US will simply let Taiwan being absorbed or being compromised by China. Ezért megérthető, hogy nagyon fontos az Egyesült Államok számára Tajvan, és nem fogja magára hagyni Kína kezeibe Tajvant. Egyre többet halljuk Kína részéről is, vagy hát folyamatosan halljuk, de talán most még hangosabban az egy Kína elvet. Tajvan ezekben az években reálisnak látja azt, hogy Kína ezen ideológiáját szeretné megvalósítani, és akár békés úton, akár fegyverrel tényleg szeretné Kínát Tajvannal egyesíteni? Well, so far what we have seen is that China has speeding up its intention and its ambition to use force against Taiwan. They have said that publicly. Azt láthattuk az elmúlt időszakban, hogy Kína megerősítette és felgyorsította ezt a folyamatot, és ennek az agresszív oldalát, és tulajdonképpen ezt vállalják a nyilvánosság előtt. Because China always said that, they always insist this so-called one China principle by saying that Taiwan is part of China. But I think most countries in the world, including the United States and Japan, what they have, their policy is not a Chinese version of one China principle. For countries like United States, Japan, or most European countries, their policy is more of a one China policy. There's a difference between one China principle and one China policy. Kína már régóta hirdeti az egy Kína elvet, de azt meg kell jegyezni, hogy Amerika, illetve sok más ország is nem ezt a fajta politikát képviseli, hanem ők úgy lehetne talán kifejezni, hogy egy Kína politikát folytatnak. És a kettő között azért nagy különbség van. Mi a különbség? What's the difference? Okay. For example, the US one China policy is different from China's one China principle because what US say is that they understand what China said about Taiwan, but they does not accept it or recognize that. They see that the peace and stability across Taiwan Strait should be maintained, and neither side should change this status quo. Hát például az egyik legfőbb különbség az, hogy Kína vagy az Egyesült Államok nem fogadja el, illetve nem ismeri el az egy Kína elvet, és amellett van elköteleződve, hogy a tajvani szorosban megmaradjon a béke, és se Tajvan, se Kína ne borítsa fel a status quo-t. But what we have seen in the past few years is that China's side, they continue to increase military threat on Taiwan, and their goal is not just about to take over Taiwan, but also has posed a security threat to the U.S. National interest in the Western Pacific. Ugyanakkor azt láthattuk az elmúlt években, hogy Kína folyamatosan erősítette a katonai fenyegetését, és ez nagyon fontos megérteni, hogy nem csak Tajvan számára jelent veszélyt, hanem Amerikának is a nyugat-csendes-óceáni érdekszférájára. And because I explained earlier, Taiwan is a mature democracy, successful democracy. Taiwan is a huge security interest to the United States. Plus, Taiwan is the world's leading country in semiconductor chip making industry. That explains why the United States, Japan, Australia, and most European countries have reminded China to stop using military threat against Taiwan. És amit az előbb elmondtam, hogy Tajvan egy érett és fejlett demokrácia,
hogy stratégiai jelentősége van az Egyesült Államok szempontjából, és hogy a félvezetők csipek gyártásában az élmezőnyben van. Ezek mind az okai annak, hogy mind az Egyesült Államok, mind Ausztrália, Japán újra és újra emlékeztetik Kínát, hogy ne erősítse a katonai fenyegetését Tajvannal szemben. Ennek ellenére azt látjuk, hogy erősíti. Ugye például bejelentett, hogy állandóvá teszi a tengeri a tengeri jelenlétét. És ugye itt merül fel az a kérdés, hogy lehet... Okay. Hogy itt merül fel az a kérdés, hogy vajon lehet-e az Egyesült Államokban bízni, vagy Tajvannak megvan a saját védelmi képessége is. Én azért azt hallom, hogy például a tajvani fiatalok rendszeresen tartanak hadgyakorlatot, nagyon keményen készülnek arra, hogyha meg kell védeni az ő területüket, akkor meg tudják védeni. Most egy friss hír, hogy Csehországgal például arról tárgyalnak, hogy különböző fegyvereket szerezzenek be, és máshol is zajlik ez a világon. Hogy áll az önálló tajvani védelmi képességnek a megvalósítása? Yes. Taiwanese people have been watching very, very carefully about the ongoing Ukrainian war. When Taiwanese people and Taiwanese government are facing possible military attack from China, I think there are at least three things we need to do. A tajvani emberek árgus szemekkel figyelték az ukrajnai eseményeket, és szeretnék elmondani 3 dolgot azzal kapcsolatban, hogy mit tehetnének a tajvani emberek, ha esetleg Kína megtámadná a szigetországot. Number one is God helps those who help themselves. For Taiwanese people, we have to strengthen our self-defense capability first, and also to strengthen our effective deterrence capability to let Chinese know that if they attacks Taiwan, Taiwan will not attack China. But if China attacks Taiwan, Taiwan will resist. Taiwan will also defend ourselves, and we will also make some damage to China. So this kind of a self-defense capability and effective deterrence capability, Taiwan has to do that first. Az első, azt úgy is kifejezhetnénk, hogy segíts magadon, és az Isten is megsegít. Tajvan régóta igyekszik azon, hogy egyrészt a védelmi kapacitásait növelje, másrészt, hogy a megelőzésre nagy hangsúlyt tegyen, hogy világosan kinyilvánítsa, hogy ő ugyan nem fogja Kínát megtámadni, de amennyiben Kína támad, súlyos veszteségekkel kell számolnia, és nem lesz egyszerű dolga. And because what happened in Ukraine, most Taiwanese people have seen how brave the Ukrainian people defend their country, defend their sovereignty, and defend such a invasion from Russia. So according to the latest polling in Taiwan, when people were asked if China attacks Taiwan, will you defend Taiwan? More than 60% of Taiwanese people say they will defend Taiwan. És megfigyelték azt is a tajvani emberek, hogy az ukrajnai emberek milyen bátran védelmezik az országukat az orosz invázióval szemben, és egy nem régiben megjelent közvéleménykutatás szerint a tajvani emberek 60%-a hajlandó lenne megvédeni az országát egy kínai támadás esetén. So this is the second element. We need to deepen our society's determination to defend our sovereignty and our nation. El kell mélyítenünk a társadalmunknak az elkötelezettségét, odaszántságot, hogy megvédelmezze a nemzetünket. The third element is to cooperate with the other like-minded partners like the United States, Japan, even Philippines, Australia, and some European country, to hopefully that China will not make such an unsmart move. Otherwise, if China unilaterally attacks Taiwan and Taiwan does not provoke China, then China will have to pay the price of a possible international sanction, like the international community did to Russia. A harmadik feladatunk pedig az, hogy hozzánk hasonló elveken működő országokkal, mint ahogy már említettük, az Egyesült Államokkal, Ausztráliával, Japánnal, a kapcsolatunkat elmélyítsük, magunk mellé állítsuk őket, hogy Kína azt lássa, hogyha meg akar támadni bennünket, akkor számolnia kell azzal, hogy nemzetközi szankciók, nemzetközi ellenállásba fog ütközni. Látjuk azt Ukrajna
esetében is, hogy az ukránok azért tényleg védik az országokat, de rendkívül nagy a pusztítás, megsemmisültek települések, elmenekültek emberek, meghaltak katonák, nagyon sokan. Adódik a kérdés, hogy Tajvan esetében, és tudom, hogy általában azért nem Tajvan szokotta megtámadni Kínát, vagy nem Tajvan üzen hadat Kínának, de hogy meg lehet-e akadályozni egy háborúnak a kitörését, akár diplomáciai eszközökkel, akár gesztusokkal Kína felé. És azt is tudom, hogy például Kína azért mindent provokációnak ítél meg, azt is, hogyha a tajvani elnökasszony áthalad az USA-n keresztül, de hogy ebben a nagyon törékeny világban mennyire kell óvatosan mozognia, akár Tajvannak is, azért, hogy megmaradjon, hogy ne álljon le a gazdasága, hogy ne legyen háborús helyzet. Well, Taiwan has been very, very careful in terms of avoid the war. War or military confrontation are the least things that Taiwan wants. But right now, the reality is that it is always China that wanted to provoke or ignite a military confrontation in the Taiwan Straits. That explains why the whole world, most countries, the US, Japan, Australia, even European Commission, have in their public statement called on the peace and stability of the Taiwan Straits. I don't believe those countries, they are worried about Taiwan. I think their biggest worry is from China. Tajvan mindig is nagyon óvatos volt, és amit mi Tajvanban a legkevésbé szeretnénk, az egy háború. És ezért is figyelünk a szövetségeseinkre, az Egyesült Államokra, és ezért is látunk olyat, hogy még az Európai Bizottság, Ausztrália, Japán is nyilvános nyilatkozatokat tesznek Kínával szemben, és azt persze tudjuk, hogy és ebben arra szólítanak fel, hogy a tajvani szorosnak a biztonsága, stabilitása meg legyen őrizve. Azt persze mi tudjuk, hogy ezeknek az országoknak azért nem Tajvan a fő aggodalma, hanem elsősorban Kínától félnek ők. And because most countries in the world, they see that China is a provoker, not Taiwan. So they have publicly shown more support for Taiwan. Just give you several examples. Recently, the newly elected president of the Czech Republic, Petr Pavel, even before he took office, he already had a telephone conversation with Taiwan President Madame Tsai Ing-wen. He said clearly that Czech Republic and Taiwan should work together in promoting democracy and also defending totalitarianism and also to promote economic and cultural relationship. The Czech Republic House Speaker, Madame Adamova, just visited Taiwan last week. She also, on behalf of the Czech Republic society, she also called on the whole world to stand behind Taiwan, to defend democracy in Taiwan. A legtöbb ország látja, hogy Kína az, aki provokál, és nem Tajvan, és ezért egyre többen állnak ki Tajvan mellett, és egyre többen biztosítják a támogatásokról. Csak hogy néhány példát említsek, a Csehországnak nemrégiben megválasztott elnöke még a megválasztása előtt már telefonon tárgyalt a kínai, vagy a tajvani elnökasszonnyal, és megegyeztek abban, hogy támogatni kell egymást, a demokráciának a fejlesztését elő kell segíteni, és a totalitarizmus ellen össze kell fogni. Ugyanígy a csehországi parlament házelnöke asszonya is szintén kiállt Tajvan mellett, és arra szólított fel, hogy védelmezzék a demokráciát, védelmezzék Tajvant. Ugye abban talán nincs vita, hogy itt nem Tajvan provokálja a világot, ugyanakkor pont az orosz-ukrán háború kapcsán hangzik el nagyon sokszor, hogy az valójában egy orosz-amerikai háború. Nem tartanak attól, hogy Tajvant is eszközként használják fel különböző nagyhatalmi játszmákban? Most így hallgatom önt, és ugye azt látom, hogy teljes a bizalom az Egyesült Államok iránt, vagy különböző, úgymond a nyugathoz tartozó országok iránt. Nem kell ettől félni, hogy valójában hogy nem Tajvan lesz a fontos, és pont említette a cseh elnököt, ő most Ukrajna kapcsán
elmondta azt, hogy még egy támadásra van lehetőségük, és utána nem biztos, hogy tudja támogatni a nyugat. Mennyire lehet megbízható szövetséges bárki ebben a nagyon érdekes világhelyzetben? Yes. Well, as I say, strategically speaking, to the United States, Taiwan is a lot more important than Ukraine. For example, the U.S. government will not send troops to Ukraine because Ukraine is not a member of NATO. But if China attacks Taiwan, according to the U.S. law, it's called Taiwan Relations Act, the U.S. administration have the right to send troops to Taiwan, to help Taiwan. Of course, it depends on how China started the war. Tulajdonképpen utaltam is már rá, hogy stratégiai szempontból Tajvan sokkal fontosabb az Egyesült Államok számára, mint Ukrajna. Ukrajnába Amerika nem fog csapatokat küldeni, mivel nem tagja a NATO-nak. Tajvannal kapcsolatban viszont más a helyzet, hiszen elfogadtak egy törvényt, ezzel kapcsolatban az úgynevezett Taiwan Relations Act nevezetű törvényt, ami feljogosítja az amerikai kormányt, hogy amennyiben Kína támadást indíz Tajvan ellen, akár katonákkal is beavatkozzon. Természetesen sok múlik azon, hogy Kína pontosan hogyan kezdene meg egy ilyen háborút. And for Japan, another example, Japanese government have said clearly that a Taiwan contingency is Japan's contingency. Because why? 70% of the oil and energy from Middle East to Japan has to go through Taiwan Strait. So there's no way that Japan will let China takes over and control the Taiwan Strait and Taiwan. Egy másik példa Japán esete, az ottani kormány világossá tette, hogy nem fogják hagyni, hogy úgymond kínai kézre kerüljön a tajvani szoros, hiszen a közel-keletről érkező olaj- és energiaszállítmányok 60-70%-a azon keresztül megy. Ha Kína lerohanja Tajvant, akkor ez mind az ő ellenőrzése alá kerül. So effective deterrence, as I said earlier, is very important. Effective deterrence. I think Taiwan should work with other stakeholders like U.S., Japan, and Australia, European country, and send a clear message to China that if China attacks Taiwan for no reason, Taiwan does not provoke China, and then China will face the same international sanctions and retaliations like the Russia has been doing. Tehát nagyon fontos, hogy Tajvan és a vele szövetségben álló országok világossá tegyék Kína számára, hogy amennyiben megtámadja minden különösebb ok nélkül, tajvani provokáció nélkül a szigetországot, akkor ugyanazokkal a határozott szankciókkal és nemzetközi fegyelmező eszközökkel kell szembenéznie, mint Oroszországnak az ukrajnai invázióért. Tehát ez a lényege ennek a úgynevezett hatékony megelőzésnek. Mindig azon gondolkodtam, hogy miközben ott lebeg az ember feje fölött, hogy bármikor megtámadhatják, hogyan tud működni egy nemzet, hogyan tud működni egy gazdaság, miért van az, hogy a tajvani fiatalok úgy döntenek, hogy ott maradnak, hogy nem költöznek el. Mi az, ami összetartja jelenleg a tajvani társadalmat? Yes. So this is the biggest concern for Chinese leaders if he is thinking about attacking Taiwan. I mean, China's economy has been undermined first by the U.S.-China trade war and then by the pandemic. Right now, Chinese economy is on its way to hopefully rejuvenate. So the timing is very important for Chinese economy right now. But if Chinese government decided to ignite a war on Taiwan, you will have to pay a huge economic price by sacrificing China's economy. Igen, igazából ez az egyik legnagyobb, okoz az egyik legnagyobb fejtörést a kínai vezetőknek, hiszen azért a gazdaságuk megrendült sok szempontból. Ezt okozta egyrészt a kínai-amerikai kereskedelmi háború, másrészt a világjárvány, és ezért most már a kínaiak számára az időzítés nagyon fontossá vált ilyen szempontból. Bocsánat, ide kérdés, hogy ez indokolhatja azt, hogy előbbre hozták a fegyverkezési programot a kínaiak? Oh, they have already. You mean military attack or program? They weaponizing program.
Oh, they've been doing this every year in terms of increasing their annual defense budget, in terms of weaponize or modernize their defense system. Yes. Ezt állandóan újra és újra eljátszák, akár úgy, hogy megnövelik a hadi költségvetést, akár úgy, hogy modernizálják a fegyvereiket, szóval ez nem új. De akkor ez inkább egy kommunikációs dolog, a fenyegetés a részükről, mint egy valós terv. It's a real plan. And Chinese People's Liberation Army (PLA), their eye is not just on Taiwan Strait, but also East China Sea, South China Sea, and even Western Pacific, and also South Pacific too. Ez egy teljesen valóságos terv, tehát régóta dolgoznak ezzel kapcsolatban, és a kínai felszabadítási hadsereg nem csak Tajvant szeretné megszerezni, hanem a dél-kínai tengert, kelet-kínai tengert, tehát ők szeretnék kiterjeszteni az érdekszférájukat. And recently, through a mutual consultation, the Philippine government agreed to open 4 more military bases for the U.S. That explains that in fact, U.S. has already started this kind of a worst-case scenario by deploying more military presence in Asia, especially in countries close to Taiwan. És nemrégiben kétoldalú tárgyalások keretében a Fülöp-szigeteki kormány megengedte az amerikai kormánynak, hogy további 4 támaszpontot hozzanak létre a területén, tehát látható az is, hogy Amerika is készül a legrosszabb forgatókönyvre, és igyekszenek megtenni az előkészítő lépéseket. Egy kicsit beszéljünk Magyarországnak a helyzetéről, hiszen azt látjuk, hogy Magyarország a világ talán összes országával próbál jó gazdasági kapcsolatokat ápolni. Aki Magyarországon beruház, azt szeretettel várjuk. Hogy látja a tajvani-magyar kapcsolatokat, gazdasági kapcsolatokat, és ugye azt is látjuk, hogy azért a magyar kormány jó kapcsolatot ápol Kínával. Mennyire kizárólagosak ezek a kapcsolatok, vagy mennyire férnek meg egymás mellett a nemzetközi térben? No, I think the current Hungarian government, they welcome more Taiwanese investment. As I mentioned earlier, there has been several big Taiwanese companies like the Giants, one of the world's biggest bicycle company, and also another Taiwanese company named Xinbang is one of the world's biggest cable manufacturing company, not to mention Foxconn, the ICT company. So when it comes to increasing Taiwan-Hungary economic, trade, investment, I think Hungarian government has been opening its arm to Taiwanese company. Én úgy látom, hogy a mostani magyar kormány sokkal több kínai vagy tajvani befektetőt enged be az országba, amit már említettem, ezt a biciklitársaságot is, illetve más nagy tajvani vállalatok, az egyik legnagyobb kábelgyártó vállalat is Magyarországra tudott jönni, illetve fontos megemlíteni, hogy egyre több ilyen befektetés és nem beszélve arról az ICT vállalatról, ami szintén Magyarországra jött nemrég Tajvanról, tehát nagyon növekednek a magyar-tajvani gazdasági kapcsolatok. But there are rooms for improvement. Like for example, even among the V4 countries, the other V4 countries, Czech Republic, Slovakia, Poland, are competing with each other to attract Taiwanese investment. So this is something that I have been advising my Hungarian friends from the government, that I think the Hungarian government also needs to provide more incentive to attract Taiwanese investment. I know that Korean companies are coming, Chinese companies are coming, and more Taiwanese companies are having their eyes on the Hungarian investment environment. But I think the Hungarian government can do more, can provide more incentive to attract those potential big Taiwanese companies. Ez persze nem jelenti azt, hogy ne lehetne további hely a fejlődésre. Ha például azt nézzük, hogy a V4 országai közül a másik 3 ország versenyez gyakorlatilag a tajvani befektetőkért és vállalatokért. Ezért én mindig azt szoktam javasolni a magyar kormányban lévő barátaimnak, hogy igyekezzenek még több tajvani
befektetőt ide vonzani. Tudom, hogy koreai vállalatok is jönnek, a kínaiak is jönnek sokan, Kínának is szimpatikus a magyar befektetési környezet, de érdemes a tajvani társaságok felé is nyitni még nagyobb mértékben. És akkor végezetül egy utolsó kérdés. Jön a nyár, sokan a szabadságukat tervezik. Mennyire javasolja úti célnak Tajvant a magyar potenciális turistáknak? Oh, definitely. In fact, there are at least 20-30 Hungarian students now living in Taiwan, studying in Taiwan. And in the past 2 years, my office have been trying very hard to introducing Taiwan's most beautiful landscape and also tourist sites to the Hungarian friends, and also Taiwanese street food. I mean, both Hungarian and Taiwanese people, they love street food. For example, your Hungarian people love goulash. This is one of your signature street food. In Taiwan, we also have Taiwanese goulash. We also have Taiwanese palachinta. You know, so the food is the easier thing to connect people from between the two countries. Egyértelműen tudom ajánlani Tajvant turisztikai célpontnak, és sokat dolgozunk is ezen. Most is 20-30 magyar diák tanul Tajvanon, és mindig azon igyekeztem az elmúlt években, hogy a tajvani turista látványosságokat, természeti értékeket, vagy akár épp a konyhát népszerűsítsen Magyarországon, hiszen érdekes az, hogy itt Magyarországon az egyik nemzeti étel a gulyás, de ennek megvan a tajvani verziója is, és van Tajvanon is saját palacsinta, tehát ezeken keresztül könnyebb úgymond a kapcsolatot megteremteni. Nagykövet úr, köszönjük szépen, hogy itt volt velünk. Thank you so much. És köszönjük Súrjányi Lehelnek is a fordítást, a kedves hallgatóknak pedig a figyelmet, mindenkinek szép napot kívánunk, viszontlátásra, viszonthallásra.